mit tartott idáig? Biztos csillagokháborúja volt. A lelvés megértés volt. Mi mindig? És Zsolt, azt hiszem, te voltál az első, aki odajött hozzám a gondjaiddal. Légy szíves, meséld el, mi a gond az órákon? Én nem tudok megszólalni, komolyan. Tényleg, nem érték pedig az új humort. Akkor nézzük meg mondjuk egy órádat, kérlek. And now, you will know. No. Brian. Ez nem jön az együtt. Hogy lesz amerikai a bíró? Hát ez nekem sem a kettős közében. Hogy lesz egy bunkó bíró? A bunkóval itt más kétszer sem. Elnézést sem kérsz. Elnézést. Jó, köszönöm szépen, ennyi, azt hiszem elég is lesz. Most ha nézzük meg talán egy matekórát, azt hiszem az jó lesz. Házi feladatoknál nyitott. Feladatnál még sajnos nincs. Szóval akkor a házi feladata. A P pontot tükrözzük a T egyenesen át. A Barnabás Fenyetlandba már. Dániel, ébresztő. Ha így folytatod tovább, meg fogsz bukni. De meg fogsz bukni. Olyan nagy agyad van, de mégsem használunk ki. Majd igyekszünk A tanárni. többiekből nem lesz semmi. Köszönöm, hogy ne haragudj, ezt most inkább halljuk akkor. Nem tudom, mit szóljak hozzá. Azt hiszem, meg kéne nézni talán valamelyik második idegen nyelvórára. Melyik legyen? A töri?